Sok szeretettel köszöntöm azokat, akik a támogató videó segítségével próbálnak meg jelentkezni az idén egyéni jelentkezést benyújtva iskolánkba. Ahhoz, hogy a jelentkezést meg tudjuk tenni, ahhoz először is nagyon fontos információ, hogy számítógépen kell elvégezni a rögzítést. Telefonon is végigengedi csinálni a folyamatot a rendszer, azonban a legvégén, amikor az utolsó mozzanathoz érkezünk, akkor a telefonon nem engedi, vagy androidos készüléken nem engedi a végső mentést a rendszer, tehát ezt csak laptopon vagy asztali gépen tudják megtenni. Ahhoz, hogy a kitöltést meg tudjuk kezdeni, ahhoz először is elő kell készíteni a gyerek személyes iratait, amiben a személyes adatai találhatóak, illetve a 6. és a 7. osztályos tanévvégi eredményeit magyarból, matematikából, történelemből, idegen nyelvből és rajzból. No, hát akkor kezdjünk hozzá, igyekszem végigvezetni a kedves videókövetőket ezen a folyamaton. Amikor úgy érzik, hogy ismét meg kell nézni, vagy segítségre van szükségük, nyugodtan állítsák meg a felvételt, tekerjenek vissza, akár, vagy most is egy pillanatra állítsák meg, amíg előkészítik a gyermeknek az iratait. Nézzük a következő lépést. A videó fölött a posztban, illetve az e-mailben, ahol a videót elküldjük, megadjuk a linket, amire kattintva eljutnak az Oktatási Hivatal egyéni jelentkeztető felületére. Amikor az egyéni jelentkeztető felületre rákattintanak, és ez megnyílik, akkor ezt a képet látják. Kétféle módon lehet elvégezni az első regisztrációt. Tehát fontos, hogy először regisztrálni kell, és miután a regisztráció megvan, utána lehet belépni a rendszerbe és elvégezni a jelentkezést. Az egyik regisztrációs forma, amikor ügyfélkapun keresztül lépnek be. Ezt is meg lehet tenni, akinek van ügyfélkapuja, akinek nincs, annak pedig a ügyfélkapu nélkül kell a belépést megtenni. Tehát ebben a bemutatóban most, ahogy itt jeleztem is a felirattal, most ügyfélkapu nélküli regisztrációs folyamatot fogom megmutatni. Rákattintanak tehát regisztráció ügyfélkapu nélkül. Ez a felület nyílik meg. A piros felkiáltójel és az aláhúzás nincs rajta a weboldalon, ezeket én helyeztem ide. Az egyik, ami nagyon fontos, hogy 2024. február 21-éig postára kell adni a jelentkezési folyamat végén előállt jelentkezési lapot. Ki kell nyomtatni 2 példányba, postára kell adni, az egyik példányt az iskola címére kell elküldeni, a másikat pedig itt látjuk középen, a tanulói adatlap postázási címe, Oktatási Hivatal, Győr 9001, postafiók 694. Tehát ezt lényeges megcsinálni. Na, nézzük akkor, hogy hogyan tudunk felhasználói azonosítót regisztrálni. Itt látható rögtön középen egy link, útmutató a regisztrációhoz. Nyugodtan meg lehet nézni, ez egy kb. Kétoldalas útmutató, aminek az elolvasása után meg lehet csinálni a regisztrációt, ezeket lényegileg el fogom én itt mondani. Jó, tehát a regisztráció gombra kattintsunk először, és akkor végezzük el a regisztrációs folyamatot. A regisztráció gombra kattintottunk, akkor ez az oldal nyílik meg előttünk. Itt ki kell tölteni ezt a saját e-mail címmel, olyan e-mail címet legyenek szívesek ideírni, amit rendszeresen figyelnek, hiszen az Oktatási Hivatal innentől kezdve ezen a címen fog önökkel levelezni, ha bármilyen kérdése vagy észrevétele van. Ezután a felhasználónak a saját nevét kell beírni, majd pedig egy jelszót kell adni. A jelszót azt mindenképpen jegyezze föl, legyen benne kisbetű, nagybetű és szám, mindegyikből legalább 3 különbözőnek kell lennie. Itt lentebb a pontos leírást el is lehet olvasni, hogy hogyan kell ennek kinézni. Ezután ugye el kell fogadni azt, hogy a regisztráció során
az adatkezeléshez hozzájárul, ezt jelölje be, hogy elfogadta. Az e-mail cím, amit most megadott, az arra az e-mail címre a regisztráció után kapni fog egy e-mailt, ebben az e-mailben pedig egy linket, amire kattintani kell, és ahogyan kattint, ott fog tudni belépni majd a jelentkeztető felületre. Megtörténik a regisztráció, megkapja az e-mailt, és akkor nézzük, hogyan tovább. Itt vagyunk ismét a levélből, bejut erre a belépési felületre, és itt most már a felhasználó nevet, amit az imént megadott, ugye a saját nevét, valamint a jelszót, amit szintén az imént megadott, be kell írnia, ugye ez az a bizonyos kisbetű, nagybetű és szám. Beírja, és utána kattintson a belépés gombra. A sikeres belépés után az adatvédelmi nyilatkozatot és az aláírási szabálynyilatkozatot el kell fogadni. Ezek egyrészt arról szólnak, hogy az adatokat csak a felvételi eljárással kapcsolatban használja a rendszer, másrészt pedig az aláírási szabályzat az a legvégén arra vonatkozik, hogy alá is kell írni, és hogy hogyan felnőttnek, illetve a gyerek gondviselőjének kell aláírni a jelentkezési lapot. Tehát itt ezeket kell elfogadni, majd pedig a tudomásul veszem és elfogadom gombra, miután ezt a két kis pipát bejelölte ide, tehát kattintson a elfogadom gombra. Olvassa el a tájékoztatót a felvételi lapok aláírásáról, és figyeljen arra, hogy a felvételi jelentkezési lapokat, tehát legkésőbb február 21-i postai bélyegzővel ellátva adják fel, kinyomtatva és aláírva postán. No, akkor kezdjük meg a tanuló jelentkeztetését, most, hogy előállítottuk a megfelelő körülményeket, tehát meg vagyunk a regisztrációval, és akkor következik, hogy itt van egyébként először még az aláírás tájékoztató, itt is meg lehet nézni, és akkor narancssárga kis szövegbuborékkal jeleztem, hogy a tanuló hozzáadása gombra kattintson rá, és akkor elkezdjük a gyermek adatait megadni. Először is, ha a határon túli tanulók esetében nem kell oktatási azonosítót írni, hiszen ezzel nem rendelkeznek. Egyszerűen csak jelölje be ott a kis pipát, hogy nem rendelkezik a tanuló oktatási azonosítóval. Ezután írja be a vezetéknevét, a keresztnevét, a születési helyét, születési idejét, ugye a tanulónak, majd pedig a továbbtanulás típusánál a 9. évfolyamot kell választani. Ez itt egy legördülő menü, ha ide kattint, a 9. évfolyamot válassza, majd nyomja meg a mentés gombot. Ezután fog megnyílni az adatlap, ahova a tanuló részletes adatait fel kell tüntetni. Rögtön az első kis űrlap mezőben nem kell írni semmit, mert ahogy ezt itt ki is emeltem, csak anyaországi tanulók esetén kell ezt a szakaszt kitölteni. Alatta a sötétkék sávval vagy vonallal elválasztott kis ablakban megjelenik egy oktatási azonosító szám, ami 8-as számmal kezdődik. Ez lesz innentől kezdve az ön gyermekének a tanulói azonosítója az egész felvételi eljárás folyamán. Az a kérésem, hogy ezt a számot jegyezze föl és őrizze meg gondosan. Ezzel a számmal fogjuk tudni a gyermeket beazonosítani, illetve a felvételi adatbázisban, ha valamilyen adatot vagy információt keresni kell róla, ennek a számnak a segítségével tudjuk majd őt keresni. És akkor elkezdődik itt, el kell kezdeni kitölteni a tanuló adatait. Szépen a nevét, meg kell jelölni, hogy milyen nemű a tanuló, a születési hely, most beírtam ide, hogy például Zenta, a születési időt, ez most épp kitakarja itt az ábrában a kék vonal, de tessék szíves a születési időt is beírni, az édesanyja születéskori nevét, állampolgárságát,
hogyha van második állampolgársága, ugye elvileg van, tehát valószínűleg szerb és magyar állampolgárokról van szó, mind a kettőt tessék szíves feltüntetni a jelentkezési lapon. Tehát itt ezt az űrlapot értelemszerűen a tanuló adataival legyenek szívesek végig kitölteni. Ha tanuló adataival végzett, akkor mindenképpen arra figyeljen, hogy értesítési e-mail címként olyan e-mail címet adjon meg, amit használ is, és olyan telefonszámot adjon meg, amit ténylegesen föl is vesz, hogy szükség esetén keresni tudjuk. A tanuló adatai megvannak, pontos e-mail cím és pontos telefonszám felírásra került, akkor meg lehet nyomni itt a mentés gombot, és meg fog majd itt alatta jelenni, hogy mentette. Hát én most azt írtam ide, hogy szülő, de a szülőnek a neve fog majd megjelenni, aki ezt elmentette, illetve a dátumot, amikor a mentést megtette. Majd innentől a zöld gombbal kell most tovább haladnunk, tehát hogy a tanulónak a tanulmányi eredményeit kell először beírni. Tehát nyomja meg a zöld gombot, azt mondja, hogy megadok tanulmányi eredményeket. A következő dián be fogom majd mutatni, hogy ezek a tanulmányi eredményeket hogy kell ezt rögzíteni. Így, hogy most itt jelen pillanatban a narancssárga pont, ahol újabb tanulót lehet hozzáadni újabb jelentkezési adatokkal, erre kérem, hogy ne kattintson rá. Ezt akkor kell csak megtenni, ha több tanulót is jelentkeztet, tehát például testvérek jelentkeznek egyszerre, vagy összebeszélnek osztálytársak, és egy szülőnek az elérhetőségén keresztül jelentkeznek mindannyian. Egyébként ezt a gombot figyelmen kívül kell hagyni, ha csak az egyetlen saját gyermekét regisztrálja itt a felvételi során. Pirossal jelöltem a tanulóadatok véglegesítését, kérem, hogy ezt se nyomja most még meg. Először a tantárgyakat fogjuk majd rögzíteni. Ezt csak akkor kell megnyomni, amikor már teljes egészében végzett az adatok felvitelével. Tehát nyomjuk meg akkor most a zöld gombot, megadok tanulmányi területeket, eredményeket. Tehát tanulmányi eredményeket, bocsánat. Tanulmányi eredmények megadásánál egy ilyen kis űrlapot fog látni, ahol tantárgyak szerepelnek és évfolyamok. Azoknak a gyerekeknek, akik a mi iskolánkba jelentkeznek, 5. évfolyamos és 8. évfolyamos eredményeket nem kell megadni. A hozzánk jelentkezőknek 6. év végi és 7. év végi eredményeket kell megadni, ahol ezek a kis kék pipák vannak bejelölve a négyzetekbe, oda kell tehát az osztályzatot beírni, például magyar irodalomból 6. évfolyamban 5-öst kapott, magyar nyelvtanból 4-est kapott, matematikából mondjuk 3-ast, történelem, társadalom, tudományi ismeretek 5-ös, és akkor 7-be is ugyanezt végig lehet csinálni. Vannak iskolák, ahol a magyar nyelv és a magyar irodalom tantárgy nincsen szétválasztva. Tehát egyetlen jegyet kap rá a gyerek, ebben az esetben mind a két rubrikába ugyanazt a jegyet legyen szíves írni. Tehát ha például 5-öse van, akkor a magyar irodalomhoz és a magyar nyelvtanhoz is ezt kell megtenni. Miután ezt megtette, utána további tantárgyakat tud hozzáadni a tanulmányi eredményekhez. Ha a tanulónak valamilyen tárgyból felmentése van, azt természetesen nem kell megadni. Tehát ha matematikából mentessége van, akkor egyszerűen azt a mezőt üresen kell hagyni. Arra felhívnám a figyelmet, hogy azok a gyermekek, akik informatika ágazatra jelentkeznek, azok a gyermekek muszáj, hogy matematikából is és idegen nyelvből is hozzanak jegyet, tehát erre a tanulmányi területre matematikából és idegen nyelvből felmentettek sajnos nem jelentkezhetnek a tanulmányok alatti tantárgyak okaként, hiszen itt emelt matematikát és programozási nyelveket fognak tanulni. Plusz tantárgyként fel kell vinni a tanuló által tanult idegen nyelv eredményét is, illetve például azoknak a gyerekeknek, akik a vendéglátós képzésekre jelentkeznek, azoknak a rajzból kapott eredményét is föl kell ebbe a mezőbe vinni. Ha valamilyen tárgyat a tanuló nem tanult,
akkor annak a helyét hagyja üresen. Előfordulhat, hogy például szerb iskolába járt a gyerkőc, és ott nem tanult magyar nyelv és irodalmat, akkor értelemszerűen ezt a rubrikát üresen kell hagyni. És akkor, ha megvagyunk a tanulmányi eredményekkel, akkor most adjuk meg az iskola adatait, és hogy milyen területre jelentkezik a tanuló. Itt tehát a mi iskolánk adatait kell megadni, azt, hogy egész pontosan hozzánk és nálunk milyen tanulmányi területre jelentkezik a tanuló. Itt az új jelentkezési adatokra kell kattintani. Itt a narancssárga mezőbe fölírtam, hogy amikor felugrik itt az ablak, akkor kéri a rendszer az iskolánknak, a mi iskolánknak az úgynevezett OM azonosítóját, ezt kell ide beírni. Ez az OM azonosító, ez 20 30 52 per 023. Van még egy azonosító száma az iskolánknak is, ez az úgynevezett technikai azonosító. Tapasztalat, hogy néha valamilyen oknál fogva nem működik az OM azonosító elfogadása. Ebben az esetben az 520369-es számsort kell beírni. Nagyon fontos, hogyha a 203052 per 023-at írjuk be, akkor a per 023 is szerepeljen ott. A 203052 ez általánosságban a szegedi szakképző iskoláknak az OM azonosítója, a miénk ebből a 023-as. Tehát vagy ezt a számsort, vagy az 520369-es számsort kell beírni ide. Itt van, ez az az ablak, ahova a 203052-023-at begépeljük, vagy pedig az imént kapott technikai azonosítót, tehát mindkét szám elvileg működik. Itt akkor már nem kell semmi mást beírnunk, megadta az adatokat, ezt az OM azonosítót, kattintson egyszerűen a keresés gombra, és a rendszer automatikusan be fogja tölteni a mi intézményünk adatait, tehát továbbiakban nem kell se címet, se pontos nevet, semmit keresgélni, beírta a számsort, keresés, és kitöltődik magától az űrlap. És itt következnek a tanulmányi területek. Egyszerűen a dia, illetve a prezentáció korlátos mi voltából, itt most nem 4, hanem 2 tanulmányi terület látszik. Egyébként, amikor ön megnyitja ezt az oldalt, akkor 4 darab tanulmányi területet fog látni az intézményünkben. Mindegyik tanulmányi területnek van egy kódja. Ezek alapján, a kódok alapján kell kiválasztani, hogy melyik lesz az, amit első helyen először megjelöl, második helyen másodszor megjelöl, vagy harmadik helyen. Tehát abban a pillanatban, hogy rátalál a tanulmányi területre, például a 20 vagy a 2302-esre, akkor a hozzáadás gombot meg kell nyomni, és ez zöld színűre vált, sikeres mentés fog megjelenni. Megadhatja egymás után az iskolánk összes tanulmányi területét is, tehát abban az esetben, ha mindenképpen ide akar jelentkezni, bár igazából mindegy, hogy melyik technikumi ágazatra például, vagy akár még a szakképzés is érdekli, mindegyiket meg is lehet jelölni, de fontos a sorrend. Ahova elsősorban szeretne felvételt nyerni a gyermek, az legyen az első. Az fontos megjegyezni, hogy a vendéglátós szakmák itt a jelentkezésnél nem különülnek el. Ennek az az oka, hogy az iskolában az első tanévben mind a 3 szakmát, a szakács, pincér és cukrász szakmát is egyaránt tanulják a tanulók, véglegesen dönteni, hogy melyik szakmával szeretne majd tovább menni és végezni, ez majd 9. év végéig kell, tehát nem különül el a szakács, pincér és a cukrász szakma, itt a szakképző iskolát kell majd megjelölni, egyébként ez a 2304-es tanulmányi terület lesz, aki vendéglátásra szeretne jönni. Miután kialakult és mentette a tanulmányi területeket, akkor abban a pillanatban elkészült, itt sorakoznak szépen a gyerek által választott, illetve számára rangsorolt tanulmányi területek, egyessel, itt most például a 2302-es, hogy erre a területre akarna jönni, és aztán így haladhat tovább. Itt megint meg fog jelenni majd, hogy ki és mikor mentette el.
és amikor ezzel készen van, akkor lehet véglegesíteni a jelentkezést, tehát itt a tanuló adatainak véglegesítése gombot kell megnyomni. Miután véglegesítette a jelentkezést, kérjük szépen, hogy 2 példányban nyomtassa ki a jelentkezési lapot, el kell küldeni tehát a prezentáció elején megjelenített Győri címre, ez a felvételi rendszerünknek a központja, és a másikat pedig, másik példányt el kell küldeni az iskolánkba, az iskolánknak a címére. Arra kérjük a tisztelt jelentkezőket, hogy az adatok véglegesítése után legyenek szívesek a jelentkezés tényéről egy e-mailt küldeni a részünkre, hogy a határon át közlekedő posta esetleges késései vagy hibái miatt tudjunk a jelentkezőkről, és kereshessük őket a szóbeli elbeszélgetéshez. Az iskolánknak az e-mail címe tóthjános.mórahalom@gmail.com. Az a kérésünk, hogy az e-mailen ne csak azt írják meg, hogy a jelentkezett tanulónak mi a neve, mert előfordulhat, hogy akár 2-3 Kovács István tanuló is jelentkezik, hanem azt a bizonyos 8-as számmal kezdődő oktatási azonosítót is írják meg az e-mailben, amivel a tanulót regisztrálták, amit kaptak a jelentkezés folyamán. A szóbeli elbeszélgetésekre március első hetében kerül majd sor, csütörtök, pénteki és szombati napon, a jelentkeztetések után, amit tehát február 21-ig postára kell adni, miután beérkeznek hozzánk a jelentkezési lapok, a tanulókat be fogjuk osztani, és erről értesíteni fogjuk önöket. Azok a gyermekek, akik a sport ágazatra jelentkeznek, nekik külön alkalmassági vizsga is van. Az alkalmassági vizsgának a részletes anyagát az iskola honlapján megtalálhatják, illetve aki a sportágazatra jelentkezik, annak külön ezt meg is küldjük, hogy tudja, mire készüljön. Tisztelettel megköszönöm a figyelmüket és a bizalmukat, hogy az iskolánkat választották.